Készítsük el együtt a mostanában nagyon menő dubai édességet, ami egyáltalán nem lesz kalóriaszegény, viszont azért tettem bele egy kis Krisztis turpisságot. Kriszti vagyok, és 2007 óta foglalkozom az egészséges ételekkel, élettel, és akkor most kezdjük is el ezt a kis, reméljük, fincsiséget, mert még én sem készítettem el, úgyhogy most lesz az első, ez a főpróba, úgyhogy meglátjuk, hogy milyen lesz. Én már elkezdtem ezt a tésztát feldarabolni, nem tudom, milyen a hagyományos, rendes, tojásos, gluténos tésztát így darabolni. Lehet, hogy könnyebb, minden esetre ezt a rizstésztát nem egyszerű, ha késsel vágom, akkor mindenféle elpattogzik, és azt találtam ki, hogy ollót fogok használni, úgysem nagyon könnyű, de elég viszonylag gyorsan lehet vele haladni, és akkor fölé teszem a kezemet így. Csak hát ezt mindenki el tudja képzelni, és akkor így szépen lassan, apródonként, és nem repül el. Úgyhogy ezt találtam ki, ezt fogom most megcsinálni, és ha készen vagyok, akkor jövök vissza. Itt van a kis pisztácia, ezt én tegnap megpucoltam, beáztattam, éjszaka a hűtőbe volt, úgyhogy most ilyen egészen puha, itt szét tudom nyomni így az ujjammal, már ketté is vált. Nem fogom leszedni róla a héját, én megelégszem abban is, hogy ez egyelőre így, ami tudott, az lejött róla, és ebbe a botmixerhez tartozó kis aprítóba fogok egy krémet csinálni, ez egy viszonylag hosszabb folyamat, hagyni kell, hogyha nem olyan erős a gép, akkor kicsit pihentetni, úgyhogy hajrá, hogyha megcsinálod, akkor te is így kapargasd le az oldaláról, és szépen adjál neki időt, egy kicsit meditatív ez a folyamat is, de azt hiszem, hogy megéri, legalábbis én úgy láttam, hogy megéri. Úgyhogy most megcsinálom a pisztáciakrémet, és utána folytatjuk. Szóval a spirulina gombáról már mindenki hallott, ezt fogom még beletenni, hogy azért egészséges is legyen, ne csak finom, vagy legalábbis azt reméljük, hogy finom, de mindenképpen azért lesz benne kalória a csoki miatt is, meg a pisztácia miatt is, és a rizstészta sem egy annyira diétás történet. Úgyhogy meglátjuk, hogy milyen lesz, de minden esetre én ezekkel fogom dúsítani. Nem volt türelmem avval a kis géppel dolgozni, úgyhogy beraktam a Turmix gépbe, és az javaslatom, hogy ne vegyetek ebből a drága pisztáciakrémből, érdemes, igaz, ki kell pucolgatni ez egy kicsit kihívás, hogy megpucolja az ember, de nem eszi meg, minden esetre érdemes, ugye most az enyém az ilyen, hát a spirulinának nem lesz intenzív íze, de egy kis kávéíz fog adni ez a ganodermás kávé, úgyhogy így remélem, hogy még extra pluszt is tudok hozzáadni. Lényeg az, hogy megcsináltam, nem érdemes megvenni, még egyszer mondom, nem elégszer lehet mondani. Amit még hozzáraktam, hogy volt itthon házi készítésű, hát tej, de igazából sokkal sűrűbb volt, úgyhogy tejszín, és abból csináltam meg, és nagyon kávéillatú, és ilyen gyönyörű zöld. Engem nem zavar, hogy vannak benne ilyen kis darabkák, hogy van egy kis rustikussága, úgyhogy össze fogom mindjárt keverni a tésztát ebben a pisztáciával, és utána pedig gőz fölött megolvasztjuk a csokit, és akkor már haladunk a végeredmény felé. Úgyhogy szóval már összekevertem ezt a tésztát ebből a pisztáciás krémmel, és amíg a csokit fel fogom olvasztani, addig ez így szépen, hát egyrészt puhul, másrészt így kicsit összeszeretgetik egymást. És amit még mondani akartam, hogy egy zacskó ehhez a mennyiséghez, ami szerintem bőven elég lesz ehhez, és ne csináljatok többet, akkor se, hogyha nem lesz jó, akkor meg sőt, pláne ha jó lesz, mert hogyha ennél többet csinálunk, akkor a fürdőruhánknak nem fog jót tenni, illetve nem a fürdőruhánknak, hanem az alakunknak. Úgyhogy, és most még nincs is tél, hogy eltakarjuk, de hát amúgy sem az a lényeg, hogy eltakarjuk. Úgyhogy most ez így szépen
megszívja magát, meg puhulgat, meg összeérnek. Annyit akartam mondani, hogy biztos nem mondok újdonságot, de ebből a Turmixból, ebből a szilikon spatulával, vagy kanállal, vagy nem tudom, minek hívják, avval eszméletlen jól ki lehet venni a krémet, vagy bármit, amit csinálunk, illetve én egy icipici vízzel ki szoktam így öblítgetni, és az vesse rám a követ, aki inkább benne hagyja a finom ételt, vagy italt, vagy bármit, és inkább nem lögyböli ki egy kis vízzel. De egyébként tényleg javaslom, hogy ne pazaroljunk, és ne mosogassuk el a finomságainkat. Úgyhogy már itt melegszik a víz, nem tudom, szerintem biztos mindenki gőzölt már, vagy olvasztott meg, olvasztott meg csokit, úgyhogy itt van a csoki, ezt én belezutyantom, még lehet, hogy kisebb darabokra fogom törögetni, úgy hamarabb van meg egyébként. Úgyhogy így érdemes felolvasztani a csokit, hogy gőz fölött, ezt a nagyok is így csinálják, a profik, csak hát nem ilyen csokival, meg pontos hőmérsékletekkel, meg mindenféle ilyen szakszavakat használnak közben, ami tök jó, de én most nem fogok, és akkor így kevergetjük, és szépen így meg fog olvadni. Hát jövök vissza, ha megolvadt. Megolvasztottuk a csokit, én tettem bele egy kis kókuszolajat, és 3 evőkanál kakaót, mert biztosra szeretnék menni, mert ugye ezt a formát, vagy a bármilyen formát ki kell önteni, utána ki kell csurgatni sütőpapírra, de fogom mutatni, hogy ne maradjon csak egy ilyen vékony réteg benne. Betöltjük a pisztáciás, tésztás töltelékkel, és utána újra rakunk rá csokit. Kinek milyen formája van, lehet ez egy egybe forma is, vagy vannak direkt ilyen csoki, táblacsoki formák, úgyhogy hát mindjárt meglátjuk, hogy ez hogy fog menni. Szóval elkészültem, és így néz ki ebbe a formába. Most be fogom rakni a hűtőbe, és amikor elkészült, akkor megmutatom, és meg is kóstolom, hogy finom-e. Egyébként jó, hogy tettem bele a kakaót, meg egy kis kókuszsírt, így egy kicsit több lett, és az nem baj. Illetve nagyon jó ötlet erre a zsírpapírra vagy sütőpapírra tenni a maradékot, mert így nem kell vele bénázgatni, hogy bemenjen az edénybe, meg nem tudom én mi, ez szépen meg fog dermedni, és akkor ilyen csoki lesz belőle. És ebből is maradt, úgyhogy ezt így, ahogy van, lehet enni, mert egyébként nagyon finom. Érződik rajta érződik rajta a kávé. Nagyon finom. Pisztáciás, kávés. Úgyhogy jövök vissza hamarosan.
Úgy néz ki, hogy elkészült a hűtőbe a kis csokink, és maradt annyi csoki, hogy még én csináltam egy nagyobb adagot, de mivel most nyári időszak van, ezért nagyban ajánlom, hogy a gyerekekkel lehet különböző formákat megtölteni, játszani az étellel. Ugye nekünk mindig azt mondták, hogy ne játsz az étellel, de én azt gondolom, hogy az étellel is és az élettel is játszani kell. Majd mindjárt elmondom, hogy én miket hibáztam. Ennél például egyértelműen látszik, bár elég jól néz ki, hogy azért kell, hogy legyen a formába picit vastagabban csoki. Azért el fog fogyni így is. Remélem nem gyorsan, mert aztán a mérleg gyorsan sokat fog mutatni. Most én már eldöntöttem még az elején, hogy én ezt fogom megkóstolni. Ezt fogom megkóstolni. Úgy néz ki. Nem tudom, milyen az eredeti. Bocsánat, te soki vagyok. De az, hogy én beletettem a kávét, az nagyon-nagyon jó ötlet volt. Legalábbis, aki szereti a kávét. Ez még olyan mennyiség volt, hogy a gyerekeknek sem ártalmas, szerintem, de azért ezt minden szülő maga döntse el. Isteni finom. Nagyon-nagyon finom. Nagyon fontos, hogyha eddig még nem iratkoztál föl, akkor iratkozzál fel, és ilyen isteni finom tartalmakat, és ilyen isteni finom recepteket fogok nektek hozni. Úgyhogy puszi, Kriszti voltam, az életfűszeres. Szia!